Sziasztok, srácok! Ebben a mai videóban most Murder Mystery-zni fogunk. Már el is indult a meccs. Kérlek, iratkozzatok fel. Murdert kaptam. És kérlek, iratkozzatok fel Hot 32-re. Lájkoljátok be ezt a videót. Meg Hot 32-vel majd már fogunk készülni egy jó kis videóban. Csak majd fogunk csinálni. Csekkoljátok le a csatornáját. Azért. Csúmi. Ó. Még hogy szalad ez. Megölöm. Hogy nem halt meg? Ja. Most ha be fogja írni, hogy én vagyok a murder, én nem tudom, mit csinálok. Itten van valami. Aha, itt van. Hol van? Ne. Most pont murder vagyok. Most ezt lehet, hogy nem fogom megnyerni. De miért Kemper? Gyere már! Úgy is tudják, hogy én vagyok. Szóval... Mi lesz ezt holnap? Szerintem itt van. Nem mondd, hogy elbújtam. De miért búj? Ha itt van. Most mit írt be? De miért menekülözés? De ember, hogy menekülnek? Ideges, de hogy? Hogy nyert? De ember még emótól is. Jaj, még emótól. Nem kapcsoltam be a shift lockot. Jaj, pedig most nyertem volna meg egyet. Jaj. Ja, és amúgy elmondom, srácok, nektek, hogy még most kezdtem ezzel a játékkal, még nem játszottam ezzel a játékkal. Csak most kezdtem vele. Indul már a második kör. Induljon már. Nem indul körben. Már megnézem, mit írogatnak. Mi ez a név, hogy Furry Slay ember? Ezek kisgyerekek vannak itt? Vagy mi ez? Legalább nagyon jó az XD. I'll get alive. I'll get alive. Jaj, ember, pont írtam. Na mindegy, srácok, majd holnap még fogunk csinálni egy videót. Na, sziasztok!